Sziasztok! Ez itt a Piackutatás mindenkinek podcast, én Najlinger Ágnes vagyok. Ebben az epizódban a kérdőívről lesz szó, azaz hogyan írjunk, hogyan szerkesszünk kérdőívet. És itt ülök a gépem előtt, nézegetem a kérdőíveket, amik itt előttem vannak. Azon gondolkodom, hogy miért gondolják sokan azt, hogy könnyű kérdőívet írni. Mert hogy hát alapvetően nem az. Talán azért, mert gyerekkorunk óta tudunk kérdezni. Akarunk valamit, képesek vagyunk arra, hogy odalépjünk valakihez, és feltegyünk egy kérdést, ez legtöbbünkkel így van, de azért ez nem jelenti azt, hogy akkor kérdőívet is fogunk tudni írni. Hogy miért, az ebből az epizódból kiderül, hogyha kérdőívet akartok írni, vagy kell, hogy kérdőívet írjatok, akkor hallgassátok meg azokat a szempontokat, amelyek szerint ezt érdemes megtenni. Vagy, ha már van egy kérdőívetek, akkor vegyétek elő, és miközben a szöveget hallgatjátok, így ellenőrizgessétek le, hogy ezek a dolgok stimmelnek-e, rendben vannak-e, avagy valahol javítani szükséges a kérdőívet. Szóval, kezdjünk bele. Kérdőívírás, kérdőív szerkesztés. A legelső kérdés az, hogy mi a kutatási kérdés. Tehát ezt így tegyük magunk elé, gondoljuk végig, nézzük meg az alkérdéseit, mert ez lesz az a kiindulási pont, amihez képest a kérdőív kérdéseit össze kell majd állítanunk. Tehát tudnunk kell azt, hogy milyen információs szükségletünk van, milyen alkérdésekre keressük itt a választ, van esetleg elképzelésünk, hipotézisünk, amit igazolni szeretnénk, mert akkor ezekre mind tételesen, és persze a megfelelő kérdések mentén rá kell kérdeznünk. Másrésztről, és akkor most tulajdonképpen én bele is bonyolódtam már a kérdőív szerkesztés lépéseire, a vállam mögött láthatók ezek a lépések, az első pontot beszéltük meg, ami ugye az volt, hogy mi is ez a kiindulási helyzet, és a második pont az az, hogy oké, mielőtt itt a konkrét kérdésekről beszélünk, hát tudnunk kell azt, hogy milyen módszer lesz a megkérdezés. Egyáltalán nem mindegy, hogy fogunk beszélgetni az interjú alanyjal, a válaszadóval, vagy online önmaga tölti ki, esetleg bedobtuk a postaládájába, és azt kérjük, hogy postázza vissza, na mondjuk ez ma már ugye nem igazán jellemző, vagy az utcán szólongatunk le embereket, oda megyünk, oda lépünk a megfelelőnek tűnő emberekhez, és úgy kérdezzük meg őket. Más lehetőségeink vannak. Más, ha bemegyünk valakinek az otthonába, és ott ülünk mellette, akár 30-40 percet, és van nálunk akár egy számítógép, akkor azon keresztül tudunk mutatni anyagokat, amelyeket akár értékelhet, akár tesztelhet is. Ha személyesen beszélgetünk vele, akkor akár kóstolhat, vagy véleményezhet, megfogható, ott neki megmutatott dolgokat. Ellenben, ha telefonon beszélünk vele, akkor csak a hangunkra alapozhatunk, tehát képi anyagokkal ne is tervezzünk. Szóval ezzel így tisztában kell az elején lenni, mert ez behatárolja majd a lehetőségeinket, hogy milyen típusú kérdéseket tudunk egyáltalán megfogalmazni. Ezt követi majd az egyes kérdések tartalma, hogyan tegyük fel őket, mindent fedjünk le, amit le kell fedni, majd ezt így egy kérdő későbbi pontnál még bővebben kifejtem. Itt most tulajdonképpen csak azt kell végig gondolni, hogy mi az információ szükséglet, ahhoz milyen kérdéscsoportokra, tartalmilag milyen kérdésekre van szükség. Az, hogy esetleg egy-egy minket érdeklő kérdést köt egy vagy több kérdéssel kérdezzünk meg, hogyan nézzünk rá a témára, tehát ezekről kell majd döntéseket hoznunk. Aztán meg kell fontolni azt is, hogy a témánk szempontjából, meg általánosságban nézve is, mik azok a tényezők, amelyek akadályoztatják azt, hogy valaki végigfusson a kérdőíven. Mi az, ami csökkenti a válaszadási hajlandóságot, ami képtelenné teszi az embert, hogy válaszoljon, vagy ami válasz megtagadást fog előhozni. Ez lehet szerkezeti téma, tehát hogy pusztán csak az a megoldás, hogy ne előre pakoljunk bizonyos kérdéseket, mondjuk érzékeny kérdéseket, ami nagyobb bizalmat igényel, vagy már kicsit ilyen belemelegedett a kérdőív kitöltésébe valaki, akkor már előjöhetünk vele, de ne rögtön azzal kezdjük, hogy mennyit keresel mondjuk, mert akkor ott fogja becsapni a kérdőívet azzal a lendülettel. Tehát erre is alapvetően figyelni kell. Meg hát arra, hogy képes-e egyáltalán választ adni, tehát ne kérjünk tőle lehetetlent. Az egy nagyon jó ellenőrzési pont, ha magunktól is magunktól is feltesszük ezeket a kérdéseket, és elgondolkodunk rá, mi képesek volnánk-e erre válaszolni. Mondjuk meg tudjuk-e mondani azt, hogy ebben a hónapban hány SMS-t küldtünk. Hát igen, jó kérdés, benne van-e a chat, bármely formában, mondjuk egy messengeres típusú csetelés, vagy csak amit ugye a telefon SMS-eként, kvázi a hagyományos értelemben értelmezünk, képes őket leválasztani a kettőt. Meg tudom-e mondani darabra, hogy ez mennyi?
becsléseket mindig lehet kérni, az emberek mindig fognak valamit mondani, csak mennyi lesz ez elhihető. Vagy képesek vagyunk-e megmondani mondjuk azt, hogy az elmúlt évben hány forintot költöttünk jégkrémre? Hát gondolja végig mindenki, az elmúlt évben hány forintot költöttél jégkrémre? Ha te nem tudod a választ, akkor a válaszadó se fogja tudni. Szóval olyan kérdéseket, amik nagyon-nagyon nehezek, nagyon vissza kéne emlékezni rá, vagy esetleg valamilyen elvonatkoztatási készséget, vagy képességet is igényel, és nem képes rá ugye a válaszadó, akkor azokat a kérdéseket ne erőltessük. A másik részről pedig figyeljünk arra is, hogy mielőtt rákérdezünk egy témára, mérjük fel, hogy adott embernek az releváns-e. Tehát kell-e szűrni, és akkor itt majd mondok olyan fogalmakat, amelyeket lehet, hogy nem mindenki ismer. A szűrés az, amikor bizonyos típusú emberektől bizonyos típusú kérdéseket teszünk fel. Tehát eleve bizonyos emberek kerülnek be ebbe a kutatásba. Ez majd később, amikor a kérdőívnek a szerkezeti logikai részéről beszélek, ott azt el fogom mondani. Tehát eleve mondjuk, akik válaszolnak a kérdőívünkre, mondjuk elemvásárlók. Vette az elmúlt egy évben elemet. Milyen elemre gondolok? Ceruzaelem, gombelem, bármiféle újra tölthető, vagy ilyen nem újra tölthető elem, valami elemet vette valaki. Mondjuk azért jutott ez eszembe, mert épp a napokban vettem elemet, úgyhogy ez egy jó példa lesz most, gondolom. Szóval vette az elmúlt egy évben elemet. Ha nem vett, akkor nem is fog emlékezni erre, meg nem is annyira releváns számunkra az illető. De lehet, hogy nem az egy év a jó periódus, hanem mondjuk a fél év, ezt döntsük el, hogy a céljaink szempontjából mire van szükség, de valami alapján ezt határoljuk le. Oké, ez a belépő szint, ez még nem a válasz megtagadás, ez egyáltalán csak az, hogy valaki kitölti egyáltalán a kérdőívet. Jó, mi a válasz megtagadás, vagy válaszképtelenségnek az esete? Hogy elkezdünk mondjuk bizonyos kategóriákba gondolkodni. Tehát ő tipikusan csak mikroelemet vesz, ez a pici, kisebb ceruzaelem, tehát mondjuk minden készülék ezzel működik. Akkor ne kérdezgessünk tőle a hagyományos ceruzaelem vásárlási szokására vonatkozóan kérdéseket. Akkor kérdezzük meg az elején, hogy ő egyébként milyen típusú elemet vett, és ha ő csak gombelemet vett, nem tudom, mondjuk egy távirányítóba, akkor a gombelem vásárlás kapcsán tegyünk fel kérdéseket, és ne kérdezzük meg, hogy egyébként mikor vett legutoljára ceruzaelemet, hogyha nem releváns neki ez a dolog. Szóval már egy ilyen szűrési kérdéssel, hogy megértjük, hogy ő milyen típust képvisel, és akkor ahhoz igazítjuk a kérdéseinket. Ez a márkák esetén, egy kategóriát mondtam az előbb, de bármire vonatkozóan értelmezhető. És akkor még itt a válasz megtagadás csökkentése, hajlandóság növekedése kérdéshez tartozik, hogy amellett, hogy szűrünk arra, hogy ő releváns témákat kapjon, meg ugye olyan időszónában, olyan keretben tesszük fel a kérdést, hogy ez befogadható, reálisan megbecsülhető legyen, azt is figyeljük, arra is figyeljünk oda, hogy ne kérdjünk túl elvont dolgokat. Tényleg egy ilyen átlagfogyasztó szintjén gondolkodjunk, és ne akarjunk nagyon absztrakt kérdéseket föltenni neki. Mondok egy példát, előfordul az, főképp mostanában itt a kvalitatív, meg a kvantitatívnak a mixelésével, hogy a kérdőbe bekerülnek egy tipikusan kvalitatív kutatásba jellemző kérdések. Mondjuk egy megszemélyesítés. És kérdés, hogy a megszemélyesítés egy kérdőbe minden célcsoport esetében jól működik-e? Vagy ha azt gondoljuk, hogy nem fog mindenkinél jól működni, tehát mit jelent a megszemélyesítés, emberként képzel el egy nem embert, mondjuk egy márkát. Hogyha ez a márka ember lenne, akkor milyen jellemzői lennének ön szerint? Hűséges, barátságos, bunkó, kedves, nem tudom. Tehát mindenféle jellemzőt elmondunk, amit szeretnénk mérni. A bunkót inkább ne tegyük bele, keressünk valami szebb szót, mondjuk barátságtalan. Tehát ebben a típusú kérdésben nem mindenki érzi jól magát, és tud erre válaszolni, mert ez neki túl elvont, akkor lehet az a megoldás, nem az, hogy nem teszem fel ezt a kérdést, mert mondjuk szeretném egyébként használni, meg kipróbálni, hogy egy ilyen tipikusan kvalitatív kérdés hogyan működik egy ilyen helyzetben, hanem mondjuk lehetőséget adok arra, hogy nem válaszol erre a kérdést. Tehát mondjuk a nem válaszolás is egy opció. És akkor ezzel már meg is oldottam ezt a dolgot, és az azt jelenti csak, hogy a kérdés lehetőségek mellett be fog kerülni a nem válaszolásnak a lehetősége is. Szóval ez is segíthet.
Alapvetően itt azt kell végig gondolni, mekkora erőfeszítést kérünk a válaszadótól. Tehát az, hogy ő kitölt nekünk egy kérdőívet, ezzel ő végül is erőfeszítést tesz, lehet, hogy szívességet is tesz, ne kérjünk tőle túl sokat, mert rosszabb is lesz a válasza, meg abba is fogja hagyni a kérdőívet. Mi az, ami még segíti, hogy a válaszadás jobb legyen? Minden kérdésnek a kontextusa legyen világos. Tehát, hogy milyen összefüggésbe kérdezek valamit az elmúlt egy év távlatában, milyen témában, mondjuk a utazás, akkor derüljön ki, hogy belföld vagy külföld, a tévénézési szokás derüljön ki, hogy mennyit nézett tévét hétvége, vagy hétközben, este vagy reggel, hogyha sminkelési szokások, nagyon érdekes, láttam egy ilyen kérdőívet, majd mikor lesz egy kérdőíves példás blokk, akkor ott be is fogom ezt mutatni, ahol a kérdés úgy hangzik, hogy az alábbi esetekben szokott-e sminkelni, de a válaszok azok nem alkalomhoz kötődnek, hanem valahogy napszakokhoz. Tehát mondjuk, hogy szokott-e reggel, napközben, este, hétvégén, hétközben sminkelni. És egyáltalán nem veszi figyelembe azt, hogy a sminkelésnek nem ez a kontextusa, hanem ugye valamilyen alkalomhoz kötődik. Tehát lehet az reggel, hogyha mondjuk egy fotózás van. Lehet este, hogyha csak a kutyával sétálok, de hogyha este megyek mondjuk egy rendezvényre, akkor máshogy fogok viselkedni. Ez a fajta keret, az legyen pontos, mert annál érthetőbb lesz a válasz, meg egyáltalán így lesz majd használható. Az is segít sokszor, ha megindoklom, hogy miért kérek egy választ. Hogy tudom, ez a dilemma, ez nem tudom, milyen üzleti problémához kötődik, vagy miért érdekes az embereknek, vagy Budapesten a közlekedést szeretnénk fejleszteni, és ahhoz kérünk ebben a blogban információkat. Tehát helyenként egy kis magyarázattal már ezt a fajta hajlandóságot tudjuk erősíteni. És amit korábban mondtam, itt a válasz megtagadáshoz kötődően, a bizalmat növelve, bizalmas kérdéseket a kérdőív végén szerepeltetve is tudjuk segíteni ezt az ügyet. Tehát bizalmas kérdéseket ne a kérdőív elejére, hanem a végére tegyünk. Ugyanez van a demográfiával. Csak olyan demográfiai kérdések vannak a kérdőív elején, és ez most fontos, amik a szűréshez kellenek, hogyha mondjuk nemre, életkorra, iskolai végzettségre, településtípusra szűrök, tehát bizonyos típusú embereket keresek, tehát nekem tudnom kell, hogy a válaszadó férfi vagy nő, hogy lássam, hogy van-e már elég, mert ha van elég nő, és a következő kitöltő is azt mondja, hogy ő nő, akkor azt mondom, hogy köszönöm szépen, de már nem kell, hogy a kérdőívre válaszoljon. Tehát ez a szűrésnek része. Ezek vannak elől. De egyébként a demográfiai kérdések, mondjuk az anyagi helyzetéről, a családi állapotáról, gyerekek számáról, gyerekek életkoráról, és így tovább, azok a bizalmas kérdésnek, kényesebb kérdésnek minősülnek, ezért a kérdőívnek a végére helyezzük őket. Vagy esetleg elrejtjük a kérdőívnek a vége fele más kérdések közé, vagy a legvégére tesszük, hát ezt semmiképpen ne az elejére pakoljuk ezeket. Jó, tehát ez volt a válasz megtagadás és a válasz hajlandóság növekedésének, vagy növelésének a témája. Hogyha mindezen túl vagyunk, akkor tudunk a struktúráról gondolkodni, egyáltalán milyen logikai sorrendbe helyezzük el a kérdéseket. Az a töltsérelv, amit a kvalitatív kutatásnál elmondtam, az itt is érvényes. Ez azt jelenti, hogy mindig az általánosabbból indulunk, és szűkülünk, haladunk a specifikusabb kérdések fele. Nyitott kérdések inkább az elején legyenek, tehát mondjuk azt, hogy mondja el, mi az első szó, ami eszébe jut arról, hogy, ... üres doboz, szövegdoboz, mert nem adok meg itt választ, hanem tőle várok egy választ. Egyrészt ilyen kérdés kevés legyen, mert nehéz feldolgozni, időigényes feldolgozni. Másrészt inkább helyezzük egy-egy típusú blokknak mindig az elejére. Mert ha már elkezdek én adott típusú kérdésekbe belemélyedni, és én adok szempontokat, akkor azt a témát már nem a saját spontán gondolataival fogja megfogalmazni. Nem, már befolyásolt lesz az én korábbi kérdéseim által. Ezért érdemes nyitott kérdéseket mindig előre. Mondjuk, hogyha blokkonként van esetleg egy, akkor annak az elejére, vagy a kérdőívnek a legelejére tenni. De minél inkább törekedjünk arra, hogy adjunk válaszlehetőséget. Tehát legyen egy kérdés, és a kérdést kövessék válaszopciók, mert azok igazándiból, amik a kvantitatív elemzést lehetővé fogják tenni. Fontos, hogy a lehetséges alternatívák, amiket felsorolunk ilyenkor, azok egymást kizárják, tehát kölcsönösen kizárják, egyértelműek legyenek, ne legyen átfedés a kategóriák között, és a teljes válaszadási terjedelmet, vagy gondolati egységet teljes körűen fedjék le. Tehát azt mondom, hogy milyen gyakran szokott teát inni,
akkor a sohából indulok, és a leggyakoribb kategória, amit el tudok képzelni, vagy amit én meg akarok fogalmazni, aközött minden egyes opció szerepeljen, és olyan határokkal, hogy egyértelmű legyen, hogy a valakinek a válasza az ide vagy oda tartozik. Tehát azt mondom, hogy naponta többször, ez a leggyakoribb. Naponta egyszer, ugye, akkor egyértelmű, hogy ott egy ritkább alkalom van, hetente többször, de ugye nem naponta, mert az a következő kategória, vagy hetente egyszer, havonta többször, havonta egyszer, fél évente, évente ritkábban. Soha. Itt láthatjuk ennek a konkrétumságát, tehát tök érthető, teljesen érthető, hogy melyik kategóriában vagyok, tökéletesen, pontosan érthető, hogy hova kell x-elnem, és le is vettem az összes kategóriát a minden és a soha között. Persze itt olyan periódusokkal, vagy olyan ritmusokkal, ahogy szeretném, de fedjük le a teljes terjedelmet. Aztán mondhatjuk azt is, hogy egy kérdés igen-nem, tehát eldöntendő, két lehetőség közül választunk, és az is egy kérdés, hogy kell-e a nem válaszolásnak a lehetősége. Tehát megengedjük-e azt, hogy valaki azt mondja, hogy ő nem tudja, vagy nem szeretne válaszolni. Én azt gondolom, hogy ezt érdemes megengedni ott, ahol nem feltétlenül kell nekünk válasz, meg azt gondoljuk, hogy erre tényleg mindenki kell, hogy tudjon válaszolni, és ha nem válaszol, köszönöm szépen, inkább menjen, vagy nem érdekel, ha nem válaszolt, és emiatt megszakítja a kérdőívet, vagy vállalom azt, hogy valamit be fog x-elni, amit nem akarta megmondani, de valamit be-x-el, szóval akkor legyen kényszerítő. Különben adjuk meg a lehetőségét annak, én ennek a pártján vagyok, hogy legyen nem tudom, vagy nem akarok válaszolni, mert igaz, hogy ez eltéríthet, tehát kibúvótad annak, aki egy kicsit is bizonytalan, és lehet, hogy annak egy része, ezek egy része egyébként rávehető lenne egy kötelező kérdéssel a válaszadásra, de talán pontosabb az eredmény, hogy nem fog valami hülyeséget beixelni annak, mert hogy muszáj, és különben nem tud tovább lépni, hanem akkor volt lehetősége nem válaszolni, vagy van valamiféle semleges alternatívája. Ha nagyon sok állításom van, tehát mondjuk mit gondol erről a márkáról, és jellemzőket mondok, hogy megbízható, jó minőségű, hagyományos, magyar, szeretik az emberek, nem tudom, rengeteg jellemzőm van, akkor érdemes ezeket úgynevezett rotálással megkérdezni. Online programokban ez beállítható, tehát van egy kis box, amit ki lehet tikkelni, hogy igen, rotálva kérem a kérdést, ez azt jelenti, hogy mindig más sorrendbe teszi majd fel ezeket a válaszokat, más sorrendben jelenik meg a kitöltőnek. Néha azzal fog indulni, hogy megbízható, néha azzal, hogy jó minőségű, és így tovább. Miért jó ez? Mert az emberekre jellemző, hogy eleinte még jobban figyelnek, és ahogy olvasnak és haladnak előre, ez a figyelem csökken. És ha mindig más sorrendben jönnek elő a kérdések, akkor vegyes lesz az, hogy egy-egy kérdésnél éles volt vagy tompa volt a figyelem, ki fog egyenlítődni, és így nem fog torzítani a válaszadás valamelyik irányba. És hát meggondolhatjuk azt is, hogyha nagyon bonyolult egy kérdés, nagyon sokfele elágazik, meg sokféle választ kéne írnunk, hogy mindent lefedjünk, ami reális, meg várható, hogy lesz válaszként, akkor több kérdésbe tesszük fel. Könnyebb lesz, érthetőbb lesz, ugye ez a struktúrát érinti, de egyúttal, ha jó a struktúra, akkor a válaszadási hajlandóság is nőni fog, és a megtagadás pedig csökkenni. Most a konkrét kérdésekhez hogyan fogalmazunk meg egy kérdést, jó pár dolgot érdemes figyelembe venni. Tehát hogyan fogalmazunk meg egy kérdést. Na, itt ez a pont, akinek van már kérdőíve, előveheti, és nézheti, hogy stimmele, megvan-e minden. Az egyik, használjunk hétköznapi szavakat. Hétköznapi szavak, átlagember, a válaszadók szókincsét tükrözve. Ugyanezt mondtam a kvalitatív kutatásnál is, egy kérdőívnél ugyanígy fontos. Tehát az átlagember, az utcaember megértenie. Nem mondjuk azt, hogy preferál, nem mondjuk azt, hogy pozícionál, nem mondjuk azt, hogy nem tudom, szervezeti magatartás, vagy bármi olyan szót, amire azt gondoljuk, hogy hát most vagy értik, vagy nem. Írjuk körül, fogalmazzuk meg úgy, hogy ez tényleg mindenkinek érthető legyen. Valamilyen problémát akarok megérteni, mondjuk a kávéfogyasztás jellemzőit. Akkor van az angolnak ez a 6 W-s megközelítése, ez lehet, hogy a kvalitatívban már erről beszéltem, de ez a kérdőívnél is így van. Ez a ki, mit, mikor, hol, miért és hogyan,
hogy ezeken fussunk végig, mert akkor fogjuk teljes körűen megérteni, és a kikivel, ugye az egyben van, mit, mikor, hol, miért és hogyan fogyaszt a kávézás kapcsán, akkor úgymond ezzel teljes körűen leírtuk ezt a témát. Nagyon fontos, újabb szempont, kerüljük a kétértelmű szavakat. Milyen kétértelmű szavak lehetnek? Mondjuk az, hogy néha, rendszerint, sokszor. Mondjuk azt, hogy milyen gyakran iszik ön kávét. Mondjuk az a válasz, azt gondolnánk, hogy ez egy jó válasz, hogy soha, az egyébként tényleg jó. Néha, gyakran, mindig. Oké. Hogyha tényleg ez érdekel minket, hogy mennyit iszik kávét, akkor bőven elég azt mondom, hogy 1, 2, 3, 4, az 1 a soha, a 4 a mindig, és válassza meg, hogy most ő melyik szinten van, és akkor nem kell elnevezni. De egyébként az, hogy néha meg sokszor, az kinek mi a sok? Tehát van akinek az is sok, hogy naponta megiszik 1 kávét, más meg azt mondja, hogy hát én 5-ig meg se állok, hát az 5 az semmi. Szóval hol a sok? Szóval ne írjunk ilyen szavakat, ha van jelentősége. Ha nincs, akkor meg nem kell őket használni, ugye? Akkor minek? Akkor elég, ha azt mondom, hogy van egy 5 fokú skálám, 1 ezt jelenti, 5 azt jelenti, és a 2 között ő helyezze el a válaszát, ahova ő azt jónak, meg igaznak tartja. De sokkal jobb, hogyha ténylegesen az érdekel minket, hogy ő mennyit iszik kávét, ha megkérdezzük, vagy tehát megkérdezzük, hogy ma mennyit ivott, vagy egy nap mennyit szokott inni. Ezen a héten mennyi kávét ivott. Az még talán belátható. Bár, mivel a kávétea az inkább napi fogyasztás, ezért a napon belül érdemes kérdezni. Tegnap mennyit ivott, vagy ma mennyit ivott. Ugye nyilván, ha ma tölti ki, és ma még csak reggel van, és még fog inni, akkor ugye, hát nem tudjuk, hogy mikor töltötte ki esetleg, bár van ugye időbélyeg, lehet rajta, hogyha online, akkor tegnapi napra kérdezzünk, mindig az előző napra. Előző nap hány kávét ivott. És akkor lesz egy pontos számunk. Ne szugeráljuk a kérdésekkel a válaszadót. Ne vezessük félre. Minden, ami egy picit is befolyásolhat a kérdésben, azt írtsuk ki, szedjük ki. Tehát ne vezessük fel úgy a kérdőívet, hogy az orvosi, ráadásul orvos, még jobb befolyásolás. Orvosi vélemények szerint napi 5 kávé fogyasztása már káros. Ön mennyi kávét fogyaszt? Ne fogalmazzunk meg így kérdést, mert az első felével tönkretettem a válaszadómat, ugye, meg a válaszát. Rögtön azt mondom, hogy 5-nél többet nehogy merj mondani, mert hát akkor itt azt mondták, hogy az nem jó. Hát annyit én biztos nem iszom, hát hiszen nem akarok magamnak rosszat. Ne befolyásoljunk, ne szugeráljunk, ne tegyünk bele olyan jelzőket, amik pozitív vagy negatív irányba viszik el a dolgot. Én rengeteg ilyen kérdővet látok, fog majd ilyen példákat mutatni, amik ezt a problémát jelzik. Mondjuk azt mondjuk, hogy a élénkítő kávéfogyasztás. Vagy olyan jelzőt teszek mellé, ami már valami irányba torzító hatást gyakorol, szóval ezt ne csináljuk. A másik, a választási lehetőségekről már mondtam, hogy legyen teljes körű, tehát fedje le tényleg mindent, ami ott szóba jöhet. Ha kihagyunk valamit, az úgymond rejtett alternatíva lesz. Tehát nincsen benne valami, aminek ott kéne lennie, akkor azt nem tudom megmérni. Aki azt választaná, az vagy nem válaszol, vagy beválaszt valami mást, ami nem az igazság. Szóval ne legyen olyan, hogy nem írtunk bele valami olyan típusú választ, ami egyébként ténylegesen felmerülhet. És ne feltételezzük azt, hogy a fogyasztó ért valamit, vagy tud valamit, vagy valamit felteszünk róla, hogy ő milyen lehet, kivéve, ha előtte egy szűrőkérdéssel rákérdeztünk, és tudjuk, hogy ő naponta legalább 5 kávét iszik, akkor ahhoz képest már fel lehet tenni egy kérdést. És ahogy az előbb itt a példákkal mondtam, hogy milyen belátási képessége van valakinek, vagy mennyire tud esetleg ilyen visszaemlékezni időterjedelmekre, hogy ne kérdezzünk olyat, ami túl általánosít, vagy számításokra készteti az embert. Mondjuk ne kérdezzük meg tőle, hogy havonta átlagosan mennyit költ valamire, hanem a legutóbb, amikor vettem, mennyibe került. Az sokkal könnyebb, mint kiszámít. Egy átlagszámítást, meg ilyen ami osztásokat, szorzásokat, ami követel, olyat nem érdemes kérdezni, mert a hibázási lehetőséget magába foglalja. És ha valamiért akarunk mégis jelzőket használni,
akkor pozitív és negatív irányba egyaránt térjünk el. Tehát minden pozitív, minden negatív jelentéseket legyünk képesek lefedni, mert úgy leszünk kiegyensúlyozottak. Egyébként, ami még struktúra, és a kérdőív szerkesztés lépésének a 7. lépésként szerepel, amikor a sorrendről döntünk. Tehát eldöntjük azt, hogy mi hova kerüljön, hogyha lehet egy ilyen érzékenyebb kérdést korábban tettünk fel, akkor azt áttehetjük a végére, de alapvetően itt a végén már a struktúrát fogjuk finomítgatni és csiszolgatni. Az elején mindig bevezető kérdés van, valamilyen, lehet, hogy sokszor nyitott kérdés, valami érdekes kérdés, ami figyelmet kelt, de legyen olyan, ami hasznos nekünk nyilván, tehát az elemzéshez is hozzájárul majd. Oké, szintén a sorrendhez tartozik, hogy először tegyünk fel általánosabb kérdéseket, aztán specifikusak, legyen egy logika, tehát legyen egy koncepciónk, hogy honnan, hova akarunk eljutni, milyen témákon keresztül, ne legyenek átfedések ezek között, legyen logikus, mert ha nem az, akkor megint annak a veszélyét hozzuk elő, hogy valaki azt mondja, hogy ez engem már nem érdekel, inkább kilépek. Úgyhogy ezekre érdemes mindenképpen odafigyelni. És ha mindez megvan, akkor már csak a forma és külalak marad. Hogyan tagoljam a kérdőívet? Még egy online kérdőívnél, ami manapság azért elég gyakori, felmerül a kérdéseket mindig külön oldalra tegyem, tehát csak az egy kérdés látszódjon, vagy így görgetni kelljen, és egymás alatt legyenek, döntsük el, szerintünk melyik adott célcsoportnál melyik az, ami célra vezetőbb, legyen világosan számozva, értsük, hogy milyen kódolással dolgozunk majd velük, tehát ha lehet, akkor akár már kódokat is lehet mögé tenni, mondjuk az online-ba az automatikusan hozzákerül, de egy nyers, mondjuk Word-be készülő kérdőívnél, és értsük azt, hogy milyen, akár mondjuk elemeken, hát az kódolás az elemzéshez fog kellni, hogyan fogjuk majd ezt elemezni. Tördelési kérdés az is, hogy függőlegesen hogyan helyezzük el a szöveget, vagy visszintesen hogyan helyezzük el, a válasz lehetőséget táblázatba rendezzük, vagy egymás alá kérdésenként tesszük fel. Arra figyeljünk, hogy ne nagyon zsúfoljuk össze a teret, legyen jól áttekinthető, könnyen kitölthető, akár ez nyomtatásra kerül, akár pedig egy monitoron keresztül fogja valaki kitölteni. Ha pedig telefonon, akkor meg ott nyilván ennek nincs jelentősége, mert a kérdező, aki felolvassa, számára kell, hogy áttekinthető és könnyen kezelhető legyen. És a utasítások vannak benne, utasítás a kérdezőnek, utasítás a kitöltőnek, hogy ez egy válasz lehetséges csak, vagy több választ is adhat, vagy mit jelent az 1-es, mit jelent az 5-ös skálába, akkor helyezzük el minél közelebb a kérdéshez, hogy egyértelmű legyen és tényleg elolvasásra kerüljön. Utolsó lépés pedig a próbakérdezés. Tehát ha a kérdőívet egyszer megcsináltuk, és úgy érezzük, hogy rendben van, átnéztük a szempontokat, elkerültük a problémákat, vagy legalábbis igyekeztünk a legideálisabb módon ezt megtenni, nyilván nincs tökéletes kérdőív, de törekedhetünk rá, akkor ezt mindig próbakérdezni kell. Ez azt jelenti, hogy nem azonnal terepre megyek, és na akkor töltsétek, hanem fogok magamnak néhány embert, és megkérem, hogy töltsék ki nekem, és mondjanak róla véleményt. Ideálisan először őket személyesen kérem meg, azt mondom, hogy jó, akkor én felolvasom, még akkor is egy online kérdőív lesz, tehát ő maga fogja kitölteni. Néhányat legalább csináljunk meg úgy, hogy felolvassa az ember, látja a reakciókat, az egyén vissza tud jelezni a másik, hogy figyelj, ezt nem értettem, vagy mire gondolsz, tehát lesz egy képen már eleve arról, hogy ez működik-e. Utána a valós megkérdezési módján is teszteljük, ha online kérdőív kérjünk meg. Hát azt szokták mondani, a próbakérdezés olyan 10-15, legfeljebb 30 embert szokott magába ölelni. Töltsék ki, és nézzük meg, hogy van-e valami, ami ilyen szisztematikus hibának tűnik, hogy nem értik, egy olyan kérdés, amire mindenki egyest vagy 5-öst ad, akkor ezt lehet, hogy jobban kéne megfogalmazni, vagy élesebben, vagy ketté választani, hogy különböző jelentéseket esetleg leszedjünk. Szóval teszteljük, nézzük meg, hogy úgy működik-e, ahogy szeretnénk, különben a végén, mikor már van 268 válaszunk, akkor jövünk rá, hogy hoppá, ezt nem így kellett volna, ott már nem lehet javítani, így még lehet. Ki lehet a próbakérdezésnek a elemeit is elemezni, tehát bele lehet tenni a teljesbe, ha nem változik a kérdőív, ha változik, akkor nyilván ez egy munkafázis volt, félreteszem, javítom, és elkezdem a terepmunkát. Szóval logikailag így néz ki ez a folyamat, és ezekre kell figyelni. És akkor néhány jó tanács még. Helyesírás.
Az emberek eléggé fel tudják húzni magukat, a helyesírási hiba van egy szövegben. Nézzük meg, hogy online egy újságnak vagy média terméknek az oldalán, mondjuk Facebook oldalán milyen kommentek vannak mindig a helyesírásra. Tehát ne veszítsünk el azzal érdeklődést, meg kitöltőt, hogy gondtalanok voltunk, vagy gondatlanok voltunk. Nyilván egy-egy hiba persze belefér, vagy az ember nem tökéletes, de törekedjünk minél inkább akkor a jó helyesírásra. Ne használjunk sértő szavakat, de legyünk közérthetőek, átlagemberesek, legyenek mindenhol válaszok, azok ne fedjék el egymást, most már csak ilyen ismétlő jelleggel próbálom a legnagyobb hibákat elmondani. Utasítások mindig legyenek világosak, ne legyenek kétértelmű szavak, ne használjunk bonyolult fogalmakat, vagy inkább írjuk körül őket. Tehát ne kérdezzük meg azt, hogy tudatos fogyasztó-e ön, mert nem egyértelmű az, hogy tudatos fogyasztó. Írjuk le, hogy mi mit értünk azzal, hogy valaki tudatos, milyen egy tudatos fogyasztó, és kérdezzük meg, hogy ő az-e. Tehát legyünk mindig egyértelműek. A legegyszerűbb, ahogy egy gyerek is megértse, mondjuk így, vagy egy egyszerűbb gondolkodású ember is megértse. Mindenképpen szedjük azokat a kérdéseket a végén, amire azt gondoljuk, hogy felesleges, és valójában az információ szükséglethez nem járul hozzá, mert fölösleges helyet foglal, időt viszel, miközben oda értelmes kérdést is föltehetnénk. De nézzük meg azt, hogy minden kérdést, ahol az elején, ahonnan elindultunk, választ kapunk-e. És hát akkor általános a specifikus előtt, és bizalmasabb kérdések pedig a végén. Azt hiszem, ez a legfontosabb, és ahol pedig ugye a randomizálásról beszéltem, a randomizálás is legyen rendben. Nagyon fontos még. Formailag úgy néz ki egy kérdőív, hogy mindig van egy bevezető szövege, ahol elmondjuk, mi a kutatás célja, ki végzi a kutatást, hogyan lehet hozzá eljutni, tehát egy e-mail cím, hogy ha valami kérdése van, akkor itt lehet a kutatás vezetőjét megtalálni. Adatkezelés. Önkéntes a kitöltés, személyes adatot nem kérünk, vagy ha kérünk személyes adatot, mondjuk egy e-mail címet, mert reményjátékot akarunk rendezni, és ajándékot akarunk sorsolni, akkor hozzá kell járulnia, hogy az ő e-mail címét mennyi időre, milyen adatkezelési szabályzat mellett fogjuk kezelni. Ezeket mind bele kell tenni ebbe a bevezető szövegbe, és a végén pedig beleegyezését kérni, hogy mondjuk egy online-nál, ahogy önkitöltés, vagy ő kitölti, tehát ő önkéntesen tölti ki, és a hozzájárulását adja ahhoz, hogy ez elemzésre kerülhessen. Ha van ajándék, akkor tegyük bele ebbe a bevezető szövegbe azt, hogy mi az ajándék. Ezek mind legyenek ott. Így induljon egyáltalán az egész. Akkor tényleg csak a legutolsó dolog, ami más témához is kapcsolódik, hogy minden kérdésben úgy is gondolkodjunk, hogy hogyan fogom kielemezni, és olyan mérési szinten fogalmazza meg a kérdést, ami nekem ténylegesen segít. Ugye a mérési szinteknél a névleges skálától megyünk az arányskáláig, és lehet egy skálát visszabutítani, tehát egy arányskálából tudok csinálni névleges skálát, tehát mondjuk egy életkorból, hogy hány éves ő pontosan tudok csinálni kategóriákat, de visszafele nem. Tehát érdemes mindent a legmagasabb mérési szinten megkérdezni, ahogy nekem arra szükségem van, vagy amit a megkérdezés indokol. Ezt mindenképpen vegyük figyelembe. Hát ennyi. Jó kérdőívírást mindenkinek, és egy következő epizódban jövök majd példákkal, ahol megnézzük, hogy egy-egy kérdés az jó, nem jó, mit lehetne vele csinálni. Köszönöm a figyelmet!